Egyszer augusztus végén látogattam meg. Gazdag esztendő volt, az áldás ott sugárzott az emberek arcán, a fák nehéz lombján, a jól lakott házakon és a kövér állatokon. A lugasban üldögéltünk, az asztalon teljes mandula és lépesméz. Még sohasem hallottam ennyit beszélni. A második világháború után volt, és először én mondtam el gondolataimat. Aztán ő beszélt. A hangodból szemrehányást vélek kihallani. Csak nem vádat e nép iránt, amelyit csendesen tenyészik, mint a búza és a bor. Elhatározást vársz tőle, csak nem lázadást, és színt vallani, ha lehetne korbáccsal kényszerítenéd. Azt mondod, hogy részvétlen és közömbös, hogy alszik, és hogy ez az alvás különösen ma bűn. Mindig jobban látom, hogy helyesen választottam. Helyesen itt ebben az alvó népben, mert még mindig többet ér így aludni, mint így élni. Ez itt Berzsenyi és Kisfaludi Sándor népe és földje. Elpusztíthatod, de az aranykorból sohasem fogod tudni felébreszteni. Ez a méhes földje. Mit mondtál arról a világról, amelyből éppen megérkeztél? Vér, fogvacogás, félelem. Ez a világ azzal szemben öröktől fogva rehabilitálva van. Persze nehogy eszedbe jusson ebből a véres világ ellen vádat kovácsolni. Ha megtennéd, megbocsáthatatlan lenne. Az ő végzetük, hogy örökké tévedjenek, hogy boldogtalanok legyenek. És vállalták az áldozatot, hogy az őrület poharát helyettünk is kiürítik. Ez a történet káprázata. E nép azonban mindig tiltakozni fog az ellen, hogy a káprázatba csalják. Alvással védekezik, és így tartja fenn az örök béke valóságát.